jól méretű, szép könnyes ország. Mária nagyasszony, magyarok anyja, világnak hatalmas királynéja. Az Atya, a Fiú és a Szentlélek nevében. A mi Urunk Jézus Krisztus kegyelme, az Atyaisten szeretete és a Szentlélek egyesítő ereje legyen mindnyájatokkal. És a te lelkeddel. Kedves testvéreim, mai szentmise áldozatunkat ajánljuk fel elhunyt József édesapa, nagyapa, dédapa lelke üdvösségéért, halálának 10. évfordulóján. Évközi 28. vasárnapunk van, egyben október 13-a is, emlékezünk a fatimai jelenésekre. 1917. október 13-án hatodszorra jelent meg a kis látnokoknak a boldogságos Szűz Mária, és akkor több mint 70 000-en átélték az úgynevezett napcsodát is, amelyet nem csak hívők, hanem nem hívők is láttak és tapasztaltak. A mai napon itt a templomunkban erre is emlékezünk, ezért is hoztuk be magunkkal a fatimai szűzanya szobrát Inotáról, és ezért adták az ajándékokat az előbb a gyerekek a boldogságos szűzanyának. Ebben a mai szentmisében imádkozunk katolikus iskolánkért, imádkozunk az ott dolgozókért, az odajáró diákjainkért, és egyben imádkozunk a készülőben lévő katolikus óvodánkért is,
illetve mindazokért, akik majd ott fognak dolgozni, és oda fognak járni óvodásként. Vizsgáljuk meg lelkiismeretünket, és bánjuk meg bűneinket, hogy méltóképpen ünnepelhessük az Úr szent titkait. Gyónom a mindenható Istennek, és nektek, testvéreim, hogy sokszor és sokat vétkeztem, gondolattal, szóval, cselekedettel és mulasztással. Én vétkem, én igen nagy vétkem. Kérem ezért a boldogságos, mindenkor Szűz Máriát, az összes angyalokat és szenteket, és titeket, testvéreim, hogy imádkozzatok érettem Urunkhoz, Istenünkhöz. Irgalmazzon nekünk a mindenható Isten, bocsássa meg bűneinket, és vezessen el az örök életre. Könyörögjünk! Urunk Istenünk, kegyelmed mindenkor indítson és kísérjen minket, hogy figyelmünk szüntelenül a jó tettekre irányuljon. A mi Urunk Jézus Krisztus, a Te fiad által, aki veled él és uralkodik a Szentlélekkel egységben, Isten mindörökkön örökké. Olvasmány a bölcsesség könyvéből. Könyörögtem, és megkaptam az okosságot. Esdekeltem, és leszállt rám a bölcsesség lelke. Többre becsültem a jogarnál és a trónnál, és hozzám mértem, semminek tartottam a gazdagságot. Fölbecsülhetetlen drága követ sem állítottam vele egy sorba, mert mellette minden arany csak egy marék homok, és vele összemérve az ezüst csak sárnak számít. Jobban szerettem az egészségnél és a szépségnél, és birtoklását világosságnál is többre tartottam, mert a fény, amely belőle árad, nem alszik ki soha. De a bölcsességgel együtt a többi javak is mind hozzám jöttek, és mérhetetlen gazdagságot kaptak tőle. Ez az Isten igéje. Istennek legyen. Szent lecke a zsidókhoz írt levélből. Testvéreim, az Isten szava eleven, átható, és minden kétélű karnál élesebb. Behatol a lélek és a szellem, az íz és a velő gyökeréig. Megítéli a szív gondolatait és érzéseit. Semmilyen teremtett dolog nem marad előtte rejtve. Minden föl van fedve, és nyitva van azelőtt, akinek számadással tartozunk. Ez az Isten igéje.
Istennek legyen. Az Úr legyen veletek! És a te lelkeddel. Evangélium Szent Márk könyvéből. Dicsőség neked, Istenünk! Abban az időben, amikor Jézus útnak indult, oda sietett hozzá valaki, térdre borult előtte, és így kérdezte: Jó mester, mit tegyek, hogy elnyerjem az örök életet? Jézus megkérdezte: Miért mondasz engem jónak? Senki sem jó, csak az Isten. Ismered a parancsokat: ne ölj, ne törj házasságot, ne lopj, ne tanúskodj hamisan, ne csalj, tiszteld apádat és anyádat. Ekkor az így válaszolt: Mester, ezeket mind megtartottam kora ifjúságomtól fogva. Jézus ránézett és megkedvelte. Ezt mondta neki: valami hiányzik még belőled. Menj, add el, amit van, oszd szét a szegények közt, és így kincsed lesz az égben. Aztán gyere és kövess engem. Ennek hallatára ő elszomorodott, és leverten távozott, mert nagy vagyona volt. Jézus ekkor körülnézett, és így szólt tanítványaihoz: milyen nehezen jut be a gazdag az Isten országába. A tanítványok megdöbbentek szavain. Jézus azonban megismételte: fiaim, milyen nehéz bejutni a gazdagoknak az Isten országába. Könnyebb a tevének átmenni a tűfokán, mint a gazdagnak bejutni az Isten országába. Azok még jobban csodálkoztak, és kérdezgették egymást: hát akkor ki üdvözülhet? Jézus rájuk nézett, és folytatta: embernek lehetetlen ez, de Istennek nem, mert Istennek minden lehetséges. Ezek az evangélium igéi. Adunk téged, Krisztus. Kedves diákok, kedves jó testvéreim! Azt gondolom, hogy mindannyian megdöbbenve hallottuk az előbb az evangéliumnak a szavait. Oda megy egy fiatal ember a názáreti Jézushoz, és azt kérdezi tőle, hogy mit kell tennem, hogy elnyerjem az örök életet. Ez egy fiatal embertől, egy ifjútól egészen meglepő kérdés, hiszen egy fiatalnak nem az elmúlással, nem a halállal, meg nem az örök élettel kellene foglalkozni, hanem elsősorban ezzel az élettel, hogy mit tegyünk, mit tudunk tenni, hogy boldogok legyünk ebben a földi életben. Egy pár hét múlva, nagyjából 2 hét múlva járjuk majd mindannyian közösen a temetőket, a sírkerteket, felkeressük elhunyt szeretteinknek a sírját, ott mécsest, gyertyát gyújtunk, vagy éppen virágot helyezünk el. És ilyenkor óhatatlanul is felmerül a kérdés az emberben: mi lesz majd a földi életünk után? Mi lesz majd akkor, amikor az ember meghal? Mi történik majd velünk? De elsősorban most nem is erre a kérdésre kell nekünk választ adni,
hanem gondoljuk át, hogy mit is kérdez az ifjú a názáreti Jézustól. Mit tegyek, hogy elnyerjem az örök életet? Hogyan kell élnem itt a földön, hogy aztán majd a halálom után örök élettel bírjak? És Jézus az első lépcsőfokot említi, azt mondja neki, hogy tartsd meg a parancsolatokat. És erre ő azonnal szinte automatikusan válaszol, ezeket én már mind megtartottam nagyon kicsi korom óta. Azokat a parancsolatokat, amelynek megtartására valójában mindannyian törekszünk. Mindannyian ismerjük a 10 parancsolatot, ezt már nagyon kicsi korban meg is tanítják velünk, akár a szüleink, vagy éppen a hittanórákon. És azt is szoktuk mondani, hogy ha betartanám mindenki a 10 parancsolatot, akkor valójában nem lenne semmi nehézség itt a földi életben. Hiszen akkor szeretnénk egymást, nem hazudnánk egymásnak, nem csapnánk be a másikat, nem vennénk el a másiktól, ami nem a miénk. És lehetne folytatni tovább a sort. Tehát nagyon fontos a parancsolatok, nagyon fontosak az emberi életünkben. Azonban mégis ez a fiatal ember érzi azt, hogy pusztán a parancsolatoknak a betartása, a megtartása, az valójában nem egészen elegendő. Valami többre van itt szükség. És akkor Jézus egy megdöbbentő dolgot mond neki, menj, add el, amit van, az árát meg osszad szét. Most belegondolhatnánk, hogy mi lenne, ha mindannyian szó szerint értelmeznénk Jézusnak ezt az akaratát vagy szándékát. Most mindannyian kimennénk mondjuk a templomból, aztán majd hazamennénk, és mindenünket, amink van, azt szétosztanánk. Valóban ezt akarja tőlünk a názáreti Jézus? Voltak az egyház történetében olyanok, akik ezt valóban szó szerint vették. Az elmúlt héten, az elmúlt napokban voltunk például többekkel Assisiben, felkerestük Assisi Szent Ferencnek a sírját, aki ezt szó szerint értelmezte, és valóban így is tette. De nyilván Jézus mindannyiunktól nem ezt várja, és nem ezt akarja. De mégis számunkra, ma élő keresztény emberek számára is, diákoknak, felnőtteknek egyaránt, nyilván van valami mondani valója a mai evangéliumunknak is. De vajon mi? Elsősorban nyilván itt miről is van szó? Ez a fiatal ember megtartja az előírásokat, megtartja a parancsolatokat. De mégis van valami, ami valójában elválasztja őt, nem csak az Istentől, hanem a többi embertársától is. Ez pedig az a valami, amihez nagyon ragaszkodik, amiért senkinek és semminek a kedvéért nem hajlandó lemondani. Ez az ő életében az evangélium tanúsága szerint a vagyon volt. De valójában nekünk, saját magunknak, mindegyikünknek személyesen kell megkeresnünk az életünkben azt a dolgot, vagy azokat a dolgokat, amik elválaszthatnak bennünket egymástól. Amik elveszik az értékes időt a családtagjainktól, a férjnek a feleségtől és fordítva, vagy éppen a szülőnek a gyermektől, vagy éppen fordítva. Mik is lehetnek napjainkban ezek a dolgok? Nyilván ezt mindannyian saját magunk tudjuk. Valaki számára nagyon fontos, és így próbál megszabadulni a félelmeitől, a nehézségektől. Valaki számára ez például napjainkban az alkohol. Valaki számára a különböző kábítószerek, amik rabságban tartanak bennünket, amihez jobban ragaszkodunk, mint mondjuk ahhoz, hogy beszélgetnénk a családtagjainkkal, hogy megbeszélnénk az örömeinket, vagy éppen a nehézségeinket. De lehetne akár említeni, amiről nagyon sokszor ma napjainkban szó van, és nagyon sokszor nehézséget is jelent, bár a mi iskolánkban már az évek óta bevett gyakorlat, akár például gondoljunk az okos telefonjainkra is. Nagyon sokszor már nem beszélgetünk egymással, elvesszük az időt, az értékes időt a másiktól, mert valami nagyon fontos dolgot, idézőjelbe fontos dolgot keresünk a telefonunkon.
Nagyon fontos nyilván a pénz, fontos volt a ifjú számára is, és nagyon fontos napjainkban az okostelefon is, hiszen nagyon megkönnyíti az emberi életünket. De gondoljunk bele abba, hogy milyen sok értékes időt rabol el tőlünk, amit mondjuk a másikkal megoszthatnánk. Vagy éppen elveszi az időt a másikkal való beszélgetéstől, vagy éppen az Istennel való beszélgetéstől, az imádságtól. Mert éppen a telefonunkat nézzük. Tegnap voltunk többekkel Székesfehérváron, és megnéztük az Egyházmegyei Múzeumot. És volt ott egy csoport, nem tudom pontosan honnan voltak ott, de a felnőttek azok nézték a kiállítást, a csoport más tagjai, a gyerekek pedig ültek a székeken, és mindenki a telefonját nyomogatta. Nem voltak kíváncsiak valójában az ott lévő értékekre. Nem tudom, hogy honnét jöttek, de fontosabb volt számukra a telefon. Valójában a mai evangéliumban pontosan erről hallunk. Meg kell keresnünk az életünkben azt, ami az igazi értéktől elveszi az időnket, és ez nagyon sokszor nem csak az Istenre vonatkozik, hanem vonatkozik nagyon sokszor a családtagjainkra, a szeretteinkre, a rokonainkra és a barátainkra is. Nagyon sokszor fontosabb számunkra sok minden, mint az, hogy mondjuk felhívjuk egy barátunkat, meglátogassunk egy rokonunkat, mert nagyon sok más fontosabban az életünkben. A mai vasárnapon, a mai evangéliumban Jézus arra hívja fel a figyelmünket, hogy sok minden lehet fontos számunkra az életben, de a legfontosabb a kapcsolataink, a szeretetteljes kapcsolat a családtagjainkkal, az osztálytársainkkal, vagy éppen magával, az Istennel. Keressük meg azokat a dolgainkat, amik elválasztanak ezektől, amik elválaszthatatlanak tőlük, és próbáljunk ezektől szabaddá válni. Nem úgy, hogy eldobjuk ezeket, hanem megtaláljuk a megfelelő és az alkalmas időt arra, hogy amikor azt használjuk, akkor azzal foglalkozzunk, de ne ez teljesítse ki az egész életünket, a szabadidőnket, hanem figyeljünk oda az igazán értékes és az igazán fontos dolgokra is. Hiszek az egy Istenben, mindenható Atyában, mennek és földnek, minden láthatónak és láthatatlannak teremtőjében. Hiszek az egy Úrban, Jézus Krisztusban, Isten egyszülött fiában, aki az Atyától született, az idő kezdete előtt. Isten az Istentől, világosság a világosságtól, valóságos Isten a valóságos Istentől, született, de nem teremtmény, az Atyával egy lényegű, és minden általa lett. Értünk emberekért, A mi üdvösségünkért leszállott a mennyből, megtestesült a Szentlélek erejéből, Szűz Máriától és emberré lett. Poncius Pilátus alatt értünk keresztre szítették, kínhalált szenvedett és eltemették. Harmadnapra föltámadott az írások szerint, fölment a mennybe, ott ül az Atyának jobbján, de újra eljön dicsőségben, ítélni élőket és holtakat, és országának nem lesz vége. Hiszek a Szentlélekben, Urunkban és éltetőnkben, aki az Atyától és a Fiútól származik, akit épp úgy imádunk és dicsőítünk, mint az Atyát és a Fiút. Ő szólt a próféták szavával. hiszek az egy Szent, katolikus és apostoli anyaszent egyházban vallom az egy keresztséget a bűnök bocsánatára, várom a holtak föltámadását és az eljövendő örök életet. Amen. Kérjük testvéreim mennyei Atyánktól a bölcsesség ajándékát, hogy az élet igazi értékeit felismerjük. Adj, Urunk, bölcsességet az embereknek, hogy helyesen értékeljék a földi javakat.
Adj, Urunk, egyházadnak önzetlen igehirdetőket az evangélium terjesztésére. Kérünk téged, hallgass meg minket! Add, Urunk, hogy az államférfiak bölcsen vezessék népeiket a földi boldogulás útján. Kérünk téged, hallgass meg minket! Adj, Urunk, bölcsességet a fiataloknak, akiket papjaid és szerzeteseid sorába hívsz, hogy mindent elhagyva kövessék szent fiadat. Kérünk téged, hallgass meg minket! Add, Urunk, hogy az ítélet napján nyugodtan adhassunk számot a földi javak használatáról. Kérünk téged, Mennyei Atyánk, adj nekünk bölcsességet, hogy tanításod szerint mindig az igaz értékeket válasszuk, a hamisakat pedig elvessük, Krisztus, a mi Urunk által. Lélekkel és töredelmes szívvel kérünk, Urunk Istenünk, fogadj el minket, és velünk beszélj áldozatunkat. Imádkozzatok, testvéreim, hogy az én áldozatom és a tiétek kedves legyen a mindenható Atyaisten előtte. Fogadj el ezekből az áldozatot, remények és életére és Urunk Istenünk, fogadd el híveit könyörgéseit, és ezeket a felajánlott áldozati adományokat, hogy odaadó szolgálatunk révén a mennyei dicsőségbe jussunk, Krisztus, a mi Urunk által. Az Úr legyen veletek.
Emeljük föl szívünket. Adjunk hálát Urunknak, Istenünknek. Valóban méltó és igazságos, illő és üdvös, hogy mindig és mindenütt hálát adjunk néked, mi Urunk, szentséges Atyánk, mindenható örök Isten. A bűn ugyan elszakította fiaidat tőled, de szent fiad vére és szent lelked ereje által újból magad köré akartad gyűjteni őket, hogy néped, amelyet a Szent Háromság egy Isten egyesít, a te mérhetetlen bölcsességed dicséretére egyházzá váljék, mint Krisztus teste és a Szent Lélek temploma. Ezért mi is az angyalok kórusához társulunk, dicsőítünk téged, és újjongva zengjük. Valóban szent vagy Istenünk, minden szentség forrása. Kérünk, szenteld meg ezt az adományt, árazd le rá szent lelkedet, hogy számunkra a mi Urunk Jézus Krisztus teste és vére legyen. Ő mielőtt önként átadta magát a szenvedésre, kezébe vette a kenyeret, hálát adott, megtörte, tanítványainak adta, és így szólt: vegyétek, és egyetek ebből mindnyájan, mert ez az én testem, mely értetek adatik. A vacsora után ugyanígy kezébe vette a kelyhet is, majd ismét hálát adott, odaadta tanítványainak, és így szólt: vegyétek, és igyatok ebből mindnyájan, mert ez az én vérem kelyhe, az új és örök szövetségé. Ez a vér értetek, és sokakért kiontatik a bűnök bocsánatára. Ezt cselekedjétek az én emlékezetemre. Íme hitünk szent titka. Ezért fiat halálának és feltámadásának emlékét ünnepelve felajánljuk neked, Istenünk, az élet kenyerét és az üdvösség kelyhét, és hálát adunk, mert arra méltattál minket, hogy színed előtt állhatunk és szolgálhatunk neked. Kérve kérünk, gyűjtsön egybe a Szent Lélek mindnyájunkat, aki Krisztus testében és vérében részesülünk. Viselt szíveden, Urunk, egyházad sorsát az egész világon, tedd tökéletessé a szeretetben, Ferenc pápánkkal, György püspökünkkel és az egész papsággal együtt. Emlékezzél meg József édesapáról, akit magadhoz szólítottál ebből a világból. Add, hogy aki a keresztségben titokzatos módon részesült fiat halálában, részesüljön fiat feltámadásában is. Emlékezzél meg a feltámadás reményében elhunyt testvéreinkről és mindazokról, akik irgalmadban bízva távoztak el a világból, bocsásd őket szent színed látására. Könyörülj kérünk mindnyájunkon, hogy Isten anyjával, a boldogságos Szűz Máriával, Szent Józseffel, az ő jegyesével, a szent apostolokkal és minden szenttel együtt, akik a világ kezdete óta kedvesek voltak előtted, részesei lehessünk az örök életnek, és dicsőítve magasztaljunk téged,
Jézus Krisztus, a Te fiad által. Ő általa, ő vele és ő benne, a Tiéd mindenható Atya Isten, a Szent Lélekkel egységben, minden tisztelet és dicsőség, mindörökkön örökké. Amen. Isten szeretete kiárad szívünkbe a Szent Lélek által, ezért mondjuk bizalommal. Mi Atyánk, aki a mennyekben vagy, szenteltessék meg a Te neved, jöjjön el a Te országod, legyen meg a Te akaratod, amint a mennyben, úgy a földön is. Mindennapi kenyerünket add meg nekünk ma, és bocsáss meg vétkeinket, miképpen mi is megbocsátunk az ellenünk vétkezőknek, és ne védj minket kísértésbe, de szabadíts meg a gonosztól. Szabadíts meg, kérünk, Urunk, minden gonosztól, adj kegyesen békét napjainkban, hogy irgalmadból mindenkor bűn és baj nélkül éljünk, míg reménykedve várjuk az örök boldogságot, és üdvözítőnknek, Jézus Krisztusnak dicsőséges eljöttét. Urunk Jézus Krisztus, Te azt mondottad apostolaidnak, békességet hagyok rátok, az én békémet adom nektek. Ne vétkeinket nézzed, hanem egyházad hitét. Őrizd meg szándékod szerint békében, és add meg teljes egységét, aki élsz és uralkodol, mindörökkön örökké. Az Úr békéje legyen veletek mindenkor. Engesztelődjetek ki szívből egymással. Legyen békesség köztünk mindenkor. Íme az Isten báránya, íme aki elveszi a világ bűneit. Boldogok, akik meghívást kaptak a bárány lakomájára. Uram, nem vagyok méltó, hogy hajlékomba jöjj, hanem csak egy szóval mondd, és meggyógyul az én lelkem.
Szent Mihály arkangyal, védelmezz minket a küzdelemben, a sátán gonosz kísértései ellen, légy oltalmunk. Esedezve kérjük, parancsoljon neki az Isten, te pedig mennyei seregek vezére, a sátánt és a többi gonosz szellemet, akik a lelket vesztére körüljárnak a világban, Isten erejével, tasz és vissza a kárhozat helyére. Könyörögjünk! Kérve kérjük fölségedet, Urunk Istenünk, hogy amint fiat szent testével és vérével táplálsz, tégy minket az isteni élet részeseivé, Krisztus, a mi Urunk által. Hirdetem a testvéreknek, október hónap folyamán a szentolvasót imádkozzuk közösen itt a templomunkban, az esti szentmisék előtt, kedden, csütörtökön, pénteken, illetve vasárnap. A rózsafüzér imádságaink 4:06-kor kezdődnek, kivéve csütörtökönként 1 órával korábban, mert akkor a katolikus iskolás diákjaink imádkozzák előre a szentolvasót, így jövő héten csütörtökön is 4:05-kor kezdődik majd a rózsafüzér imádság, 3:45-től a lorettói litánia, és utána 5 órától pedig a szentmise. A többi napon pedig 4:06-kor kezdődik a rózsafüzér imádság. Jövő héten pénteken az 1 millió gyermek imádkozza a rózsafüzért, imádság keretében itt a templomunkban a katolikus iskolás növendékek együtt közösen imádkozzák majd a szentolvasót az első órában reggel 8 órától. Már a mai szentmisében is nem sokára megtesszük majd a befejező áldás előtt, illetve pénteken a rózsafüzér imádságainkat is egy volt növendékünkért, diákunkért, illetve egy másodikas diákunkért fogjuk felajánlani. A volt diákunk, éppen kérdeztem az előbb az egyik 8-as leányt, úgy volt, hogy a hétvégén megpróbálják a mélyaltatásból felébreszteni, de ha jól hallottam, akkor nem sikerült, és még egy kicsit rosszabb is lett az állapota. Ő az a fiatal fiú, akit Székesfehérváron az Ebrán elütöttek, és cserbe is hagyták őt. Nagyon kell érte imádkoznunk, és van egy másodikas kisfiú, a kis Noelka, akinek gyulladás van a szervezetében. Ő érte is imádkozunk majd nem sokára a szentmise befejező áldása előtt. De otthonainkban, az egyéni vagy a közös imádságainkban is gondoljunk rájuk, és imádkozzunk az ő felépülésükért. Jövő héten pénteken 4:03-kor indulunk majd Jásdra, a jásdi zarándoklatunkra. Erre még lehet jelentkezni egészen holnapig, mert kedden le kell adnunk az étteremben a jelentkezéseket, úgyhogy még a mai napon, illetve holnap a plébánia iroda idejében is lehet jelentkezni a jásdi zarándoklatra, de 4:03-kor indulunk majd. Jövő héten pénteken. Naptárakat lehet vásárolni a templom bejáratánál is, illetve a plébánia hivatalban, illetve itt a sekrestjében is. Mához egy hétre, jövő héten vasárnap, missziós vasárnap lesz, a keresztény hit terjedéséért imádkozunk, a katolikus templomokban a persei adományainkat is a missziók, a misszionáriusok javára fogjuk majd felajánlani jövő vasárnap. Most pedig a befejező áldás előtt kérjük a Szűzanya oltalmát, pártfogását a felajánló imádságban, és közben gondoljunk az egyik volt növendékünkre, illetve a másodikas diákunkra, kérjük számukra a Szűzanya közbenjárását, a gyógyulásuk, a felépülésük kegyelméért.
Fatimai Szűz Mária, magyarok nagyasszonya, irgalmasság anyja, világ győzedelmes királynője, esedezve borulunk le trónusod előtt, a te kezedben tette le szent fiad, a mi Urunk Jézus Krisztus a világ sorsát. Te Fatimában kinyilatkoztattad ezt, s irgalmat palástját ajánlod a pusztulás szélén álló emberiségnek. Mi hozzád menekülünk, ne vétkeinket nézd, hanem tekints kegyesen népünkre, szentjeink erényeire. Est ki szent fiad bocsánatát vétkeinkre, káromlásainkra, hűtlenségeinkre, fordítsd ránk irgalmas szemeid, maradj mellettünk, édesanyánk, mint ahogy isteni fiad mellett is ott álltál a Kálvárián. Benned bízunk, mert te vagy a világ reménysége, te hatalmas vagy, te erős vagy, a te könnyeid lerontják a pokol országát. Szeplőtelen szíved szeretetlángja, ragyogása vakítsa meg a sátánt, és kérd szent fiadat, hogy támassza fel szeretett magyar hazánkat, hogy az oltári szentség imádásával megtérjen a világ. Béke királynője, könyörögj érettünk, és add meg a világnak a békét, igazságban, Krisztus szeretetében, hogy a rend nyugalmában terjedjen Isten országa. Oltalmazd egyházközségünket, katolikus iskolánkat, leendő óvodánkat, városunkat, hazánkat, hogy mi neked szentelhessük magunkat a te szeplőtelen szívednek. E felajánlás által rád, irgalmas édesanyánkra bízzuk keresztény életünket, a hivatásunkat, családjainkat, hogy rendelkezzél vele üdvös terveid szerint. Védelmed alatt apostolai akarunk lenni a nagyon is szükséges ima és szeretet egységnek, a pápáért, akiért kérjük különleges védelmedet. Fájdalmas és szeplőtelen szíved áldozatával egyesítve ajánld fel imáinkat Jézus Krisztusnak, hogy az ő átszúrt szívével együtt tegye az Atyaisten mennyei oltárára engesztelésül a papság, a kereszténység és az egész emberiség bűneiért. Szeplőtelen szíved diadalmaskodjon az egész világban. Szűzanyánk, vezesd vissza a mai zűrzavarban eltévedt emberiséget a mennyei Atya ölelő karjai közé. Befejezésül pedig imádkozzunk a volt növendékünkért és a másodikas diákunkért. Kérjük a Szűzanya közbenjárását az ő gyógyulásukért. Most segíts meg, Mária, ó irgalmas Szűzanya, keservét a búnak bajnak, eloszlatni van hatalmad, hol már ember nem segíthet, a te erőd nem törik meg. Hőimáid gyermekidnek, nem te soha nem veted meg. Hol a szükség kínja nagy, mutasd meg, hogy agya vagy. Most segíts meg, Mária, ó irgalmas Szűzanya. Amen. Szűz Mária, betegek gyógyítója. Uram, hallgass meg könyörgésünket. És nagyon szépen köszönöm a zenekarunknak is a szolgálatát, és köszönöm szépen Annának és a diákjainknak is a nagyon szép kóruséneket. Az Úr legyen veletek! Áldjon meg benneteket a mindenható Isten, az Atya, a Fiú és a Szentlélek. A Szent Mise véget ért, menjetek békével. Istennek legyen hála!